Zelk Zoltán, a hóvirág. Az erdőket, mezőket hóborította, de a hó alatt a kis fűszálak ébredezni kezdtek már mély álmukból. Alszol még? suttogta szomszédjának az egyik fűszál. Bizony aludt az még, de a suttogásra fölébredt. Azt hitte, a szellő szólt hozzá, ezért még boldogan mosolygott is, mert éppen azt álmodta, hogy harmad csebben fürdik, és napsugárban szárítkozik. De szomszédja hamar visszaterelt a valóságba. Miért mosolyogsz? Nem a szellő hív játszani? Erre elnevette magát a füvecske. <laughs> Jól mondod, mert a szellő olyan erős, ugye, hogy leszedi rólunk ezt a vastag fehér dúnyhát. A másik fűszál csak most ért magához. Ah, oh, hát még mindig hótakaró alatt vagyunk. Még mindig nem láthatjuk az eget, a napsugarat. Olyan szomorú lett, hogy bánatában a másik oldalára akart fordulni. Aludjunk inkább, legalább szépet álmodunk. Ne aludj! Suttogta a másik. Nézzük meg, mi van a világban! Hogyan nézhetnénk meg mi azt? Gyenge kis fűszálak a nagy hótakaró alatt. Ha akárhogy erőlködünk is, akkor sem tudjuk kidugni a fejünket a nehéz hótakaró alól. De a másik fűszál nem nyugodott meg ebben. Meg kell keresnünk a módját! De hogyan? Az első fűszál nem soká törte a fejét, hamarosan megszólalt. Én már kitaláltam? Még jobban odalapult a földhöz, hallgatózott, aztán megkopogtatta a földet. Fölébreztem a föld alatt alvókat, mondta titokzatosan. Hallják is azok! Még nálunk is messzebb vannak a nafiláktól de a kis fűszál szorgalmasan kopogtatta a földet, és reménykedve hallgatózott. Nem sokára aztán mozgolódást vett észre a föld alatt. Megörült a kis fűszál. – Jó reggelt! – kiabált jó erősen. – Kialudtátok magatokat? A hóvirág még zsenge zöld csíra ágyban aludt, de a kiabálása fölébredt, és figyelni kezdett meg is szólalt álmos hangon. Ki az? Mi az? Fűszálacska? Volt a válasz. Megörült a hóvirág csíra, egyszerre víg lett. Hát ti már fölébredtetek? Akkor én sem leszek rest. Kiugrott csíra ágyacskájából, bimbó fejét neki feszítette a földnek, s egyszeriben ott állt a fűszál előtt. Boldogan ölelték meg egymást. Csak, hogy itt vagy, mondogatták a fűszálak. Igen ám, könnyű volt a jó puha földből kibújni, gondolta az első fűszál. De hogyan lehet a nehéz hótakaró fölé kerülni? Te voltál az egyetlen reményünk, mondta a másik fűszálacska. Én tudtam, hogy te bátor és erős vagy, és hírt adsz nekünk a nagyvilágról, mert meguntuk már a sok alvást. Szeretnénk napvilágot látni, és megtudni, van-e már meleg napsugár. A hóvirág bimbócska nem kérette magát, hiszen neki is ilyen vágyai voltak. A két fűszál észre sem vette. A hóvirág már a szabad ég alól kiáltott hozzájuk. Jaj, de fényes a napvilág! Jaj, de szép az ég! Amint a napsugár tekintete a hóvirágra esett, úgy körülölelte langyos sugarával, hogy a hó is olvadozni kezdett. A két fűszál fölött egyszerre csak világosodni kezdett. Nem sokára ott álltak ők is a szabad ég alatt. Most már nem sokára jön a szellő is, mondta az első fűszálacska a szomszédjának. És akkor úgy lesz, mint ahogyan álmodtam, válaszolta a másik füvecske. Harmad csebben fürdöm, s napsugárban szárítkozom. A hóvirág szeliden mosolygott rájuk, s fehér bóbitáját a nap felé fordított.